Sziasztok, én itt Bence vagyok, és ez egy Hunger Games Deathmatch lenne. Hát amíg ez a PvP megy, hát addig fog menni a videó is. Hát akkor el is kezdenénk. Go. Nem vagyok lov, ezért inkább hagyom, hogy jön ki. Nem lovoskodunk. Így bepotizok. GG, jó vagy. Hát akkor szerintem ennek a videónak ennyi is lett volna. Én Bence voltam, sziasztok!